Sziasztok, pajtik! Sziasztok, gazdik! Bizony, mostanában máshogy megy a sétanálunk. Lilit a mama viszi, Artúrt és Bencét a gazda. Tehát Lili félrevonult, maradt Artúr és Bence, s indul lassan a mi közös sétánk. Megyünk ki a Görögdombra. Tulajdonképpen jól indult a reggelünk, Lilit otthon hagytuk, majd fölveszi anya, és őt is elviszi sétálni egy kicsit, de mi vidámok voltunk, vidáman indult a napunk, szép, ködös reggelen, tejfehér volt a föld. Kutyákat ez egyáltalán nem érdekelte. Végezték dolgukat, s vonultak, mentek ki a dombra. Domb felől már hallatszott a kutyaugatás. Ide értünk, ez a Nefelejts utca. Itt bizony sok autó jár. Persze nem így hétvégén, úgy hétközben. Még busz is, ami egyébként Bencének egy igazi ősi ellenség. De se baj, elvonultak az autó, irány a domb. Gyerünk, gyerekek, mehet a játék. Indulhat a buli. Eleinte csak négyen voltunk, de nem sokára megjöttek a többiek is. Egy egész szép nagy kutyabanda gyűlt össze, tehát volt kivel játszani mindenkinek. Thank you.
Hát ilyen gyönyörű kutya időben telt a szombati sétánk, de mentünk haza, lévén otthon már Lili vár ránk, és tudjátok, azért mégiscsak a Lili az egy Berni pásztor, ezeknek a fiúknak ő az igazi partner. Hallottuk, szerintünk itt Lili jár, én hallom, mondja Artúr Bencének, s Bence helyesel, gyerünk, irány haza, gazda, húzzunk, gyerünk, menjünk már, de ez a gazda, ez csak töcög, nem akar futni, pedig a fiúk igazán mennének. Artúr leveszi a pórázát, uzsgyi haza, Bence követi, és itt van, hát megjött, itthon van a Lili, gazdi, engedj be hozzá, hadd találkozzunk. Lili boldog, megjöttek a fiúk. Hú, de jó, ti is sétálni voltatok? Mondja Lili, ő is volt sétálni anyával, de hát tudjátok, azért együtt sétálni mégiscsak más. És nem sántít a kisasszony. Ho-ho, jó a gyógyszer, bevált neki, egyelőre nem kell mással foglalkozni. Éljen az élet, éljen a kutya élet. Ezt követően bevonultunk pihenni, jót pihentünk, majd jöhet az ebéd, a vacsora, meg a délutáni séta a fiúknak. Hát ennyi volt a mai mesénk. Sziasztok, Pajti! Sziasztok, gazdik! Jó szórakozást kívánunk!